Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket itt a Kócsok egymás között beszélgetés sorozat 5. részében. A mai alkalommal sajnos Ági, a negyedik beszélgetőtársunk technikai okok miatt nem tudott becsatlakozni, úgyhogy a mai videóban hárman fogunk beszélgetni. A mai videó házigazdája Misi lesz, úgyhogy Misi, kérlek, mutasd be, hogy milyen témát hoztál. Sziasztok, üdvözlöm én is a nézőket. Én az önazonosság témáját hoztam. Úgy, mint a múltkor is egyébként erről beszéltem. Valamiért nagyon megtalál mostanában ez a téma. Azt látom, hogy amilyen egyszerű lenne, olyan nehéz ez a dolog. Úgyhogy szerintem megér egy adást erről beszélni, különböző nézőpontokból. És maga a kérdés, hogy mi az önazonosság, ugye ezt hoztam be így első kérdésnek. Elkezdi valamelyik őtök? Vagy kezdjek bele? Ahogy szeretnéd. Nem beszéltük meg, hogy ki kezdi. Mit szeretnél? Neked van valami, amit így Én mondanál? meghallgatnám, hogy ti mit mondanátok. Azért, mert a múltkor én már beszéltem róla, Uh-huh. téma, és akkor így kíváncsi vagyok, hogy ti mit mondtok erről. Jó, én szívesen elkezdem, hogyha így benne vagytok. Uh-huh. A, Szuper. amit én, amit én mindenféleképpen így szeretnék nektek is, meg hát nyilván ugye a nézőknek, hallgatóknak is elmondani, hogy én nagyon sokat tanulok Csábi Borókától, nem tudom, hogy őt ismeritek-e, ugye te vagy a brandnek az alapítója, és neki az önazonos én márka az, ami elég gyakran így előkerül témaként, Bocs, egy és pillanat, benne vagy a csoportjában, mert én voltam egy ideig nem, a csoportjában nem vagyok benne, is. viszont amikor voltam egy rendezvényen áprilisban, akkor előadott, és lehengerlő volt, tényleg fantasztikus volt az előadása, meg nagyon jó dolgokat mond, és amikor ő beszélt az önazonosságról, gondoltam, hogy ezt most behozom ebbe a videóba. Ő úgy közelítette meg, hogy az önazonosság az, amikor egyenlőségjelet lehet tenni a közé, amit gondolsz, amit mondasz, és amit teszel. Tehát, hogy ez a három, ez egy. És hogyha belegondolunk, tényleg nagyon fontos az a mai világban, de hát nyilván mindig, hogy ami bennünk van, amit gondolunk, azt is közvetítsük a nagyvilágnak, és ez alapján cselekedjünk is. Nem tudom, hogy ti mit gondoltok erről. Henny? Uh-huh. Hát szerintem ez teljes mértékig így van. Igen, én is így fogalmaztam meg, hogy ami bennünk van, és amit kívülre mutatunk, hogy annak kell azonosnak lenni, akkor vagy valójában önazonos. Én ezt még azzal egészítettem ki, hogy, hogy ehhez bátran ki kell fejezned önmagad, fel kell vállalnod a véleményed, az érzéseid, a vágyaid, és hogy meg kell tanulnod kiállni önmagadért, hogy tud magad képviselni. Szerintem ez a három dolog, ami még fontos mindehez, és igen, a probléma az ott szokott kialakulni, hogy én meg így ezt a két kezemmel tudom szimbolizálni, hogy ugye, hogy keletkezik egy rés a között, amit mutatunk, és amit ö, valójában érzünk, meg akik valójában vagyunk, és hogy ez az életünk munkája akár, hogy ezt a rést, ezt bezárjuk, vagy minél kisebb legyen ez a rés, mert minél nagyobb, minél több itt ebben a résben vannak a kellemetlen érzések, a félelem, a harag, a csalódottság, tehát meg annyi rossz érzés, vagy az, hogy nem merjük felvállalni magunkat, vagy tehát az önbizalom hiány ebből adódóan, hogy nem merjük kifejezni magunkat. Tehát én ezt a rést, tehát minél inkább összezárod, és ha össze fogod tudni zárni, akkor leszel önazonos. Nekem az jutott eszembe erről a résről, amit mondasz, hogy szerintem nagyon sokan úgy élik az életüket, hogy azt gondolják, hogy azt kell mutatni,
a társadalom felé, más emberek felé, amit szeretnének látni arról az emberkéről, és úgy kezd el viselkedni. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető így. Abszolút. Ö, és az nagyon sokszor köze nincs ahhoz, aki valójában van. Tehát aki valójában az illető. Szerintem ezt megelőzi még egyébként ahhoz, hogy valaki önazonos legyen, az, hogy némileg tisztában legyen magával, hiszen ugye ahhoz, hogy felvállaljam magam, tudnom kell, hogy én ki vagyok. Tehát mit vállaljak fel. Mert csak azt tudjuk felvállalni, amik vagyunk. Ha nem tudjuk, hogy kik vagyunk, akkor mást vállalunk fel. Akkor egy képet, és aztán csodálkozunk sokszor, hogy hát az egy diszkomfort érzetet, ezt, amit te is mondasz, ezt a rést érzi az ember, hogy valami nem passzol. És Mercivel is egyet tudok érteni, sőt, én annyit tennék hozzá ehhez, hogy igen, ez a láncolat, hogy nem is tudom már, hogy fogalmaztál, hogy a gondolat, hogy van egy gondolat, érzelem, és azt teszem, azt cselekszem, amit érzek, valahogy Hát így igen, mondta. amit gondolsz, amit mondasz, és amit teszel. Igen, igen. És ebből következik szerintem az, hogy lesz egy olyan életed, ami egy életút, egy önazonos életút, amik cselekedetekből állnak, de azt megelőzi ugye akár a beszéd, az érzelem és a gondolat, hogyha így visszafele nézzük. Uh-huh. Igen, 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 igen. Úgyhogy ezt abszolút én is így látom. És nyilván ahhoz kell azért némi önismeret, hogy az ember ezt így fel tudja vállalni. Én annyit tennék hozzá, hogy szerintem nem némi önismeret kell hozzá, hanem az az alapja. Szóval, hogyha az nincs, akkor igazából nem is tudod azt, hogy egyrészt, hogy ki vagy te, másrészt meg, hogy akkor most valójában az alapján cselekszem, aki én vagyok, vagy az alapján cselekszem, amit amúgy elvárnak tőlem esetleg. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy ilyen nulladik lépés az önismeret, hogy tudjuk azt, hogy kik vagyunk, és hogyha ez már megvan, akkor jön a bátorság, amit Heni, te is mondtál, hogy, hogy merjük felvállalni azt, akik valójában vagyunk. Mert ott is lehet azért ugye gát sok esetben, hogy jaj, hát ez nem illik, meg fú, hát majd mit fognak ehhez szólni, szóval, hogyha az önismeret megvan, azt szerintem önmagában még nem elég ahhoz, hogy önazonosak is tudjunk lenni, hanem bátornak kell lenni ahhoz, hogy ezt fel is vállaljuk. Én így gondolom. Igen, és szerintem nem szabad abba a hibába se esni, hogy ugye, amíg nem ismerem magam, addig nem vállalhatom fel, hiszen ugye az önazonosságban benne van az is, hogy tele vagyok még hibákkal, meg tele is leszek, és ennek ellenére felvállalom magam. Tehát, hogy Uh-huh. nem arra törekszem, hogy azt mutassam, hogy én tökéletes vagyok, Uh-huh. hanem én ezekkel a hibákkal együtt vagyok Igen. az. És az önazonosság is változik szerintem, ahogy a környezet is, ahogy én fejlődök, amilyen tapasztalatokat megélek, hiszen ha belegondoltok, biztosan látjátok ti is, hogy mondjuk 2-3-4 évvel ezelőtt hogyan viselkedtetek különböző helyzetben, és akár az akkor önazonos volt, meg most hogy viselkedtek. Tehát, hogy ezzel együtt egy ilyen képlékeny dolog, nem egy ilyen fix, és akkor Uh-huh. én ez vagyok, akkor az végig így lesz, hanem hogy azért ez így passzoljon a környezethez is, és tényleg egyfajta alkalmazkodás is legyen ebben, egy rugalmasság. Igen, és ez azért sem lehet fix, hogyha belegondolunk, mert maga az önismeret is, meg te is, mindannyian változunk, ugye az idők folyamán idősebbek leszünk, több tapasztalatot szerzünk, érnek különböző behatások, és mivel mi változunk, ezért maga az önazonosságunk is, ugye, tehát hogy az is változik. És tényleg, amit mondtál, hogy ezt így jó rugalmasan kezelni, meg nekem még így, ami a beszélgetés során eszembe jutott, az a tudatosság, hogy ott így, mint egy ilyen külső megfigyelőként figyelni saját magunkat, hogy bizonyos helyzetekben
mert szerintem gyakran van az, hogy így automatikusan reagálunk dolgokra, akár megszokásból, vagy tényleg egy ilyen automatizmus kialakul, és hogy akkor egy kicsit így hátralépni, hogy ez most tényleg én vagyok, vagy ez csak azért reagálom így, mert megszoktam. És ott szerintem, hogyha így fülön tudjuk magunkat csípni, hogy hát ugye ezt mindig így csináltam, de valójában meg belül nem biztos, hogy ez esik jól, meg ez az igaz, akkor szerintem tudunk magunkról is ugye tanulni, és akkor ennek megfelelően, a, ahogy így felvállaljuk magunkat, meg ahogy kifejezzük magunkat, az is tud változni. Igen, és most ugye a néző gondolhatja, hogy fú, ez milyen nehéz lehet, de igazából szerintem ebben az a nagyszerű, hogy a jelen pillanat az mindig megmutatja ezt. Mm. Tehát azt mindig érzi valaki, hogy mondjuk most reagálnom kellene, de nem reagálok. Vagy, vagy pont az, hogy reagálok, de nem kellene reagálnom, mert akkor jön egy ilyen érzés, hogy mennyire volt, mennyire passzolt ez ahhoz az eseményhez, ez a megnyilvánulásom, ami valóban annak szólt, mert nagyon sokszor ugye ezt így hozzuk a múltból, kompenzálunk, mást mutatunk, egy triggerpontot beindít valami, és akkor igazából nem a jelen pillanatnak szól az a heves reakció, mondjuk, ahogy reagálok, hanem mondjuk úgy szokták mondani, hogy betelt a pohár, és akkor jön ki minden. És hogyha szerintem az ember önazonos, akkor már azokra a helyzetekre is reagál, amik akár kisebb dolgok, de zavarja, amiket mondjuk nem biztos, hogy elenged, hiszen akkor már nem lenne önazonos, és akkor csak gyűlik, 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 aztán egyszer csak kifakad, és akkor csodálkozik a környezete, hogy túlreagálsz dolgokat. Hát azért, mert benyel sokat, és nem előzi meg azt, hogy tényleg önazonosan reagál mindenre. Nem fejezi ki az igényeit, úgyhogy igen, nem tudom, hogy honnan Én ehhez csak teljes mértékig egyetértek veletek, és én csak azt akartam, hogy gyerekkorban szerintem akár az oktatási rendszer is azt támogatja, hogy ugye, hogy légy egyforma, légy csendben, tehát hogy ne mondd el, ami benned van, tehát valahogy egy kicsit így próbál rakni minket egy ilyen egyforma boxba, és ugye megtanulunk ebben lenni, és ugye később meg csak érezzük azt, hogy ez kellemetlen, és hogy meg akarjuk magunkat mutatni, mert később meg valójában az igazi értékünk van, tehát az önazonosságunk mögött, ugye a legnagyobb értékeinket, meg a tudásunkat rejtegetjük el. És akkor később meg ugye, tehát akkor leszünk igazán sikeresek, hogyha ezt hagyjuk kibontakozni. És például én az elmúlt 3 évben Kosztarikában én ezzel nagyon-nagyon sokat foglalkoztam, mert volt időm önmagammal, tehát nekem ezzel tényleg volt dolgom, ezzel az önmagam felvállalásával, mert én nagyon benne voltam a megfelelni akarásban is, meg ebbe a jó kislány szerepbe is, és igen, ez így van, a Jóisten is küld ide mindig valami jelet. és, de hogy annyira, tehát hogy nagyon szépen tudtam ezzel dolgozni, mert igen, most már én szeretnék, tehát hogy megtaláltam önmagam, és most már én ezt szépen tudom képviselni, tehát, hogy szépen fel tudom vállalni magam. Persze van, amit a Merci mondott, ez az automata működési mód, hogy néha még elmegyek szó nélkül, de akkor már, mire elérek a hátsó szobába, észreveszem, hogy én már megint eljöttem, és szépen visszamegyek, és elmondom, hogy ez nekem miért fontos, vagy én miért gondolom ezt másképp. És hogy persze ebben munkát kell tenni, meg munka, de hogy érdemes, mert én nagyon szeretem már ezt az önazonos életet élni, és én tényleg arra törekszem, hogy ez a rés, ez azért minél kisebb legyen. Persze nem mindig lehet, mert azért alkalmazkodni kell, ugye azért együtt működünk, például mi hárman is, azért persze figyelünk egymásra, de hogy ez a rés minél kisebb legyen. Igen, és hogy nem eltitkolni azt, akik vagyunk. Tehát nagyon sokan itt titkolják tulajdonképpen, hogy mi az, ami rejlik bennünk. Van is egy ilyen kulcskérdés, hogy mi az a képességed, amit alábecsülsz, amit szerinted alábecsülsz.
Mert azt nagyon sokszor érezzük, hogy egyébként mennyi minden bennünk van, és akár van egy ilyen közlés, hát nem kényszerünk, de egy ilyen, hogy szeretnénk valamit közölni, és mégsem jön ki ez a történet. Félünk az elutasítástól, hogy a környezet azt megítéli, és akkor itt már talán át is tudnánk menni, mert hoztam ugye egy olyan kérdést is, hogy fú, miért nehéz önazonosnak lenni a mai helyzetben, a mai világban. Én ezt nagyon szívesen folytatnám, mert igen, ö, tehát szerintem kettő oka van. Az egyik az az, hogy ugye szeretünk szeretve lenni, és ez igazából egy alapigényünk, hogy szeretnénk szeretve lenni, és sokszor félünk attól, hogy nem fognak szeretni, ha megmutatjuk, hogy kik vagyunk valójában. Ezért sokszor próbálunk inkább olyannak mutatkozni, amilyennek elvárnak minket. Én nagyon szerettek az ügyfeleimmel az énképekkel dolgozni. 4 fajta énkép is van, ugye itt nincs most idő, de itt amit be akarok idehozni, ez a kellene énkép, hogy milyen kellene lennem. És hogy ezzel dolgozni, hogy igen, tehát hogy és milyen vagy valójában. Tehát szerintem ez a félelem attól, hogy nem fognak szeretni. Én ezt hoztam ide nehézségnek. A másik nehézség pedig az, hogy ez a kilógás a sorból, hogy ugye mivel az iskola és az oktatási rendszer leginkább azt akarja, hogy ugye jól viselkedő, mondjuk főleg én egy jó kislány voltam, és ez nekem egy tanult viselkedési mód, hogy én most meg pont azt gyakorlom, hogy merjek megmutatkozni, merjek különbözni, tehát merjek kilógni a sorból. Nekem ez a két nehézség jutott eszembe ezzel kapcsolatban. Uh-huh. És akkor itt van a másik példa, hogy ugye az meg a másik véglet, hogy azért csinálok dolgokat, hogy kiváljak, és tehát, hogy más legyek. Igazából szerintem az is egy tévút, hogy csak azért csinálok valamit, ugye ez a lázadás, ezt úgy hívják. Az a másik oldala a történetnek, valójában igazából ugyanaz a bot két vége, mert akkor sem úgy viselkedek, ahogy valójában azt szeretnék, hanem úgy viselkedek, ahogy más nem. Tehát az sem az vagyok, és nagyon sokan ugye ez tínédzsereknél látszik leginkább, hogy akkor így lázad, és akkor, hogy ő nagyon más, meg hogy ő ez, csak hát lehet, hogy igazából szíve szerint nem ezt csinálná, viszont így kitűnik a többiek közül. Tehát ez még egy ilyen tévút. Az már megint egy másik kérdés, hogy én azt csinálom, amit gondolok, ugye úgy cselekszek, ahogy érzek, és ezzel tűnök ki, mert ez nem passzol bele a társadalomba, vagy pedig tényleg az a célom, hogy kitűnjek, akkor az sem egy önazonos történet, hanem egy megjátszott sztori. A, a, a múltkor volt nekem egy olyan, hogy egy előadást néztem, így nem online, hanem offline. Már nem emlékszem, hogy mi volt, mert nem most volt, de nagyon unalmas volt. Az első negyed óra, 20 perc után már láttam, hogy hát én ezt másfél órát nem fogom kibírni, és így szétnéztem így az embereken, és hát így láttam mindenkin, és hát nem mindenkin, de nagyon sok mindenkin, hogy ez unalmas lesz így, így együtt ezt végignézni. És egyszer csak fölálltam, és így kijöttem, pedig sokan voltak bent, és, és éreztem, hogy így meghűlt a levegő, ahogy így a székem, tudod, így lehetett hallani, hogy így nyikorog, vagy nem tudom, és akkor így felállok, és így szépen így elkezdtem jönni ki, és akkor még utána jöttek ki egy hárman, kb., de biztos vagyok benne, hogy nem jött volna ki, vagy nem, magától nem állt volna fel senki, hogyha én nem állok fel. Számomra ez is egy önazonosság, hogy itt is merem vállalni azt, hogy nekem ez nem tetszik, és kijövök, annál drágább az időm, hogy én most itt feleslegesen elpazaroljam. És ha belegondolunk, igazából nem csináltam semmi rosszat, de mégis illem, meg a jó fiú, jó kislány, nem csinálnak ilyet. Igen. Meg a másik példa, tehát ezek a családi vasárnapi ebédek, hogy ezek a hagyomány, valahol ez hagyomány, és nagyon sokan nem szeretik, de hogy így elmennek, pedig igazából nem szeretnék, és hát szerintem az is egy önazonosság, hogy mondjuk úgy döntök, hogy én most ide nem megyek, mert agyfáradt vagyok, ki szeretném pihenni magam, és vállalom azt, hogy ez nem fog mindenkinek tetszeni, és csak azért, mert ez egy hagyomány, vagy bármi, nem megyek el.
Számomra ez is egy önazonosság ilyen szempontból. Hát sok konfrontáció, jól mondom, ugye, konfrontációval jár ez, hogyha az ember vállalja azt, aki saját maga. Én még azt írtam föl egyébként így nehézségnek, hogy szerintem nagyon sokan vannak, akik nem is foglalkoznak saját magukkal, hogy megismerjék magukat, hogy milyen működések azok, amik bennük vannak, hanem hogy így élnek, és tehát, hogy egyszerűen nem gondolkoznak azon, hogy ők most kik is valójában, mik azok a tényezők, amik alapján ők az életüket menedzselik, vagy vezetik, hanem így sodródnak, vagy nem tudom, egyik napról a másikra, és hogy így az önismerettel annyira nem foglalkoznak, bár egyébként én bízom benne, hogy ez egy trend lesz most, hogy egyre többen elkezdenek majd magukkal foglalkozni, és megismerni magukat, mert ugye, ahogy az előbb is mondtam, hogyha nem ismerjük azt, hogy kik vagyunk, akkor nem is tudunk annak megfelelően cselekedni sem. Úgyhogy ez mindenféleképpen fontos, az önismeret. Igen, meg én még ezt akartam még mondani, hogy az is megfigyelhető manapság egyre több embernél, hogy ugye amit mutatunk, az mondjuk a jéghegynek a csúcsa, ugye, hogyha egy jéghegyre gondolunk, és akkor ugye amit valójában érzünk, az pedig, ami ott a mélyben van, a nem látható dolgok, és akinek ilyen kellemetlen érzése van ettől, mert ugye nem önmagát adja, és nem önazonos, nem vállalja fel azt, aki, hogy elkezdenek ugye ilyen pillanatnyi, tehát ilyen látszatboldogságot élni, és ilyen pillanatnyi örömök felé elkezdenek menni. Szerintem tényleg itt ugye akár az alkohol, akár a drog, a vásárlás, de akár csak az új dolgok kipróbálása, és nagyon-nagyon sok olyan dolog van, ami így pillanatnyilag enyhíti, de utána, tehát hogy ilyen kicsit én úgy gondolom, hogy ez valahol nem is, tehát nem megúszható feladat, hogy ránézzünk arra, hogy kik vagyunk. Tehát, hogy ebből lehet akár tudni, hogy akinek túl sok ilyen dolga van, ilyen pillanatnyi öröm, és azt arra használja, hogy ezeket a kellemetlen érzéseket elnyomja, hogy ennek az egyik oka lehet az, hogy nem teljesen önazonos. Tehát akkor ezzel érdemes szerintem foglalkozni komolyabban, mert később azért ezek tényleg függőségeké tudnak válni. Igen, és itt a határhúzás szerintem egy nagyon fontos dolog még, hogy megmerni húzni a határokat is. Nyilván ahhoz tudni kell, hogy mi az, amit én meg akarok húzni, és akkor itt jön be az, hogy az önismeret. Mert nagyon sokan azt is látom, hogy sokan ezek egy el vannak mosódva, nincsenek meg, mások határaival együtt vannak benne, és nem tudják, hogy mi az, amit meg kéne húzni, mi az, ami normális, mi az, ami az enyém. Egyáltalán én gondolom ezt, vagy ezt valaki más gondolja. Tehát azért a média is eléggé rá tud segíteni erre, hogy különböző olyan célokat táplál belénk már gyerekként, amik lehet, hogy igazából nem olyan fontosak. Lehet, hogy nem 6 autó kéne, meg nem tudom milyen medence, meg mekkora ház, hanem mondjuk, ha nekem elég egy lakás, vagy egy kiskertes ház, mert egyébként tudom, meg tudom élni magam, és én attól leszek boldog, nem attól, hogy mondjuk amíg élek, fizetem a hiteleket csak azért, hogy megfeleljek társadalmilag, akkor nem tudom, már miből indult ez ki, de szerintem így értitek a lényeget, mit szerettem volna. Tehát, hogy ez mindenkinél más. Abszolút, hogy kifelé, egyre inkább kifelé jelünk, ahelyett, hogy tényleg önmagunkkal foglalkoznánk, és egy kicsit a belső boldogságunkat élnénk meg. Én is ezt nagyon-nagyon látom azt, hogy tehát ugye külföldről, amikor hazajöttem így nyaranta, tényleg azt láttam, hogy mindenki például 30 évesnek akar kinézni. Tehát a 18 is mindent megtesz azért, hogy szájfeltöltés, meg egyebek, mindenféle fajta beavatkozás, meg ugye az idősebbek is megpróbálnak 30-nak kinézni, és ők is mindenféle beavatkozást. Tehát, hogy annyira kifelé élünk, ahelyett, hogy tényleg önazonosan felvállalnánk, hogy azt, akik vagyunk, ahol tartunk. Hát én nagyon-nagyon szeretem ezt a témát, és szerintem
Tehát, hogy én szeretek tehát a mostani énemben lenni. Tehát, hogy én ezért is meg is dolgoztam, hogy nem titkolom a koromat, szeretem felvállalni önmagam, mert amúgy ha ez így belül rendben van, akkor így van, akkor a külsőségekre nincsen szükség. És szerintem, ami még így nagyon fontos az, hogyha te ezt így mutatod kifelé, hogy rendben vagy önmagaddal, felvállalod magad, akkor ez a körülötted lévőknek is ad egy ilyen felszabadító érzést, hogy hát a Henny is felvállalja, hogy ki ő valójában, akkor lehet, hogy én is felvállalhatnám azt, aki tényleg vagyok. Szóval, hogy mint ez a pillangó effektus, tudjátok, hogy egy kis pici változás, az egy hatalmas változást tud generálni, hogyha te hatással vagy valakire, aki hatással van valakire, és így tovább. Úgyhogy szerintem már csak ilyen szempontból is ez nagyon jó, hogy ha magadat felszabadítod, akkor azáltal más is felszabadultabb lehet ennek hatására. Igen, itt a sebezhetőség, meg ez a tényleg az, hogy hibázhatunk. Én például nagyon-nagyon szerettem a hibáimat is most már felvállalni, és tényleg megmutatni, és tényleg azt tapasztalom, hogy megörülnek ennek mások is, hogy hát akkor nekem se kell tökéletesnek lenni, meg akkor én is várhatok úgy vendéget, hogy épp 100%-ig rend, nem, tehát nincs 100% rend, de hú, de jó a Hennyhez beugrani, hát nála ugyanaz van, mint nálam. Tehát jó, nyilván azért nem teljes nagy kosz van, csak mondjuk éppenséggel valami a táskám kín van, vagy hát ugye ahogy élünk, ugye le vannak rakva a Persze. dolgok, és hogy nem kell egy ilyen tökéletes világot fenntartani, mert én itt ahhoz úgy tudok hozzá csatlakozni, ez a felszabadítás, hogy ha ugye ezt a rést bezárjuk, azzal tényleg rengeteg energia szabadul föl, a lelkünk felszabadul, megkönnyebbülünk, mert rengeteg energia megy el arra, hogy próbáljuk azt mutatni, akit szeretnénk, hogy mások lássanak. És egy idő után ez tényleg tarthatatlan, és ahol ez a rés ez hatalmas nagy, ott szoktak lenni ezek a nagy összeomlások, tehát azokban a pillanatokban tud az ember borulni. Tehát ez is olyan, hogy ugye sokan megvárják azt a pillanatot, még ugye túl nagy a rés, és már fenntarthatatlan, vagy időben elkezd az ember önmagával foglalkozni, és tényleg nagyon nagy felszabadító hatása van, ehhez nagyon-nagyon tudok, tehát én ezt megtapasztaltam, éreztem azt, hogy rám nézve is, de úgy gondolom, hogy a környezetemre nézve is nagy a pozitív hatása. Igen, én is ezt Teljesen így más gondolom. teljesen más energetikája lesz egy párbeszédnek is egyébként, hogyha egy valaki önazonos, akkor az elkezd hatni, aki mondjuk feszültségben van, hogy szorong a kommunikáció miatt a másik. Ha van egy olyan fél, aki önazonos, és tudja magát képviselni, akkor előbb-utóbb én azt tapasztalom, hogy a másik fél is beoldódik, és ő is elkezd arról beszélni, aki saját maga, mert látja, hogy lehet, hiszen ott van előtte egy példa, egy minta, és akkor ott van előtte, persze ott van a másik is, hogy nagyon sok ilyen felületes beszélgetés is van, amit így lehet tapasztalni a világban, hogy milyen jó az idő, hát igen, ugye, és akkor így ilyen felületesen beszélnek valamiről, tehát igen, nagyon nem mindegy, hogy az ember azt mondja, amit gondol, vagy így felületesen kommunikál. És szerintetek hogyan lehet ezt fejleszteni? Annyit szeretnék jelezni, hogy 7 percünk van, Ó, úgyhogy közeledik a Kettő? 7. 7, Ja, 7-7-es, akkor jó az? Igen, Pont elég igen, lesz. igen, igen, igen. 2 perc. Kezdhetem esetleg én? Persze. Mert tehát, hogy hát szerintem az első az a szembenézés önmagunkkal, tehát, hogy tényleg ez a dolgozni és munkát tenni ebben, és én tényleg hiszem azt, hogy, hogy egy bizonyos ponton ez a feladatunk hogy ezzel, tehát, hogy önmagunkkal foglalkozzunk, és hogy ránézzünk erre, hogy tényleg kik vagyunk, és mit mutatunk, és a másik az, hogy kerekedjünk felül önmagunkkal. Tehát, hogyha rájövünk, hogy van ilyen problémánk, akkor érdemes a régi énünket meghaladni, és dolgozni egy új énen. Én igazából ezeket a folyamatokat szeretem a legjobban. Egyrészt, mert én ezt megéltem, és ebből én azóta mondhatom, hogy szárnyalok, vagy felszabadultam, és nagyon szeretek ezzel az új énemmel élni.
Tehát, hogy én tényleg ezeket az új énné válásokat szeretem a leginkább kísérni a szakmámban, ugye coachként. Uh-huh. Én Én azt annyit, látom, vagy bocsi, bocsánat, 2 perc, vagy még lehet annyi se. Én azt látom, hogy előbb-utóbb eljutunk egy ilyen kritikus pontig, ahhoz, hogy felvállaljuk magunkat, és azt át kell tudni lépni. Különben nem fog megtörténni. És az meg egy bátorságot igényel, hogy valami olyat mutassak most meg, ami én vagyok, és eddig még nem látták, mert az ott van bent. Ez mindenkinél eljön szerintem előbb-utóbb, mármint az a pont, hogy meg kell mutatni valamit, de nem mindenki fogja megmutatni, és így le lehet élni egy életet, hogy igazából eltitkoltam a világ elől, hogy én ki vagyok. És megmaradt magamnak, de igazából én sem tudom, mert ahhoz, hogy én megtudjam, hogy ki vagyok, ahhoz cselekednem kell, bele kell lépnem helyzetekbe, ott lesznek kontúrjaim, ott fogom látni azt, hogy én valójában tényleg mire vagyok képes, mik a határaim, miben kell fejlődnöm, és nem egy gondolatban. Szerintem az önbizalmon például nem lehet fejleszteni ilyen elméletben, könyvek olvasásával, hanem bele kell lépni különböző helyzetekbe, és ott tapasztalja meg azt az ember, hogy mire lehet képes, mi az, amiben még fejlődnie kell. Úgyhogy én ezt tudom mondani, hogy ez egy ilyen proaktív tevékenység. én is ezt Merci. akartam pont mondani, hogy bele kell menni olyan helyzetekbe, amiktől eddig féltünk, és így a bátorságunkat trenírozni, és ezáltal ugye jobban meg is ismerhetjük magunkat, hogy mennyire több mindenre képesek is vagyunk, mint a kis komfortzónában élés. Úgyhogy ez mindenféleképpen fontos, hogy fedezzük fel magunkba a bátorságot, meg azokat a képességeket, amikre alapvetően így a kényelmes környezetben nem feltétlenül lenne lehetőség, és akkor ez segíthet abban, hogy magunkat is felmerjük vállalni jobban. Igen. Meg kell teremteni magunknak azokat a helyzeteket, ha nincsenek, bár azért jó esetben ezek vannak, adja az élet, de ha nincs, akkor először a környezetet kell megteremteni, és aztán abba belelépni. Uh-huh. Meg én hiszek tehát a belső erőnk megteremtésébe is. Ez egy ilyen magabiztos, erős én, és hogyha ezzel rendben vagyunk, akkor nekem ez a belső erő, amit én így sikerült megtalálnom, vagy ezen én így dolgoztam, és hogy azzal már tehát ez az önazonosság már könnyedén tud működni. Tehát érdemes ezzel a központi énünkkel, ezzel a maggal azon dolgozni, hogy az meglegyen, és akkor onnantól kezdve már ugye könnyebb a határhúzás, a nemetmondás, tényleg könnyedebbé tud ez válni, mert ugye az elején ez tényleg nagy munka. Igen. Jó, nem tudom, mennyi az idő. Hát igazából 2 percünk van, meg egy kicsi. Nem tudom, még valaki szeretne valamit hozzátenni így a mai alkalomhoz. Én bátorságot kívánok, hogy tényleg bátran lépjetek arra az útra, hogy dolgozzatok önmagatokon, és hogy tényleg álljatok meg ezen elgondolkodni, mert tényleg az eredmény, az tényleg felszabadító. Talán én ennyit tennék hozzá. Szuper. Igen, tehát én még annyit, hogy megéri úgymond szenvedni egy picit, ahhoz, hogy aztán az ember tényleg azt élje, amit igazából szeretne. Nagyon nem mindegy, hogy mondjuk ezért egy kicsit szenved, de én ezt nem is mondanám szenvedésnek, mert ezt lehet kíváncsiságnak is mondani, meg egyfajta hívásnak, tehát hogy elkezd élni azt, amit gondol, és az lehet, hogy egy diszkomfortos lesz egy ideig, viszont nagyon nem mindegy, hogy mondjuk egy ideig ez diszkomfortos, és utána meg azt élem, amit szeretnék, bár egyébként szerintem mindig fognak jönni ilyen helyzetek, de hogy ez akkor már normálissá válik, sőt, szerintem el lehet jutni arra szintre is, hogy aztán előbb-utóbb keresni is fogja az ember ezeket a helyzeteket. Tehát nem mindegy, hogy ezt vállalja, ezt a kis időt, hogy diszkomfortos, és aztán egy jó életet él, vagy nem vállalja ezt, és amíg él, diszkomfortos élete lesz.
Igen, én amit így útravalónak mondanék, az két szó, az önismeret és a bátorság, ami tud segíteni ugye az önazonosság kialakításában és megélésében. És hogyha megengeditek, akkor ezzel így el is köszönnék. Nagyon szépen köszönjük, hogy végignéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor fejezzétek ki egy lájkkal, és iratkozzatok fel a csatornára, hogy akkor egyből értesüljetek az új videóról. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!